Önök a Szentes Televízió szerdai híradóját látják, 2024. március 27-én 19 órakor köszöntöm Önöket, főhíreink röviden. Szentesre is megérkezett a Hódmezővásárhelyi Szakképzési Centrum 3 évvel ezelőtt elindított cégek piacra nevezésű pályaorientációs programja. A szentesi óvodások és a szentesi művelődési központ munkatársai feldíszítették a Kossuth téren található fákat és bokrokat. Hamarosan körforgalom épül Csongrádon a Fő utca, Vég utca, Arany János utca kereszteződésében. A rókák veszettsége elleni tavaszi vakcinázása március 30-án kezdődik Magyarország déli és keleti vármegyéiben. Az immunizálással párhuzamosan ebzárlat és legeltetési tilalom lesz érvényben az érintett térségekben. A Nemzeti Élelmiszerlánc Biztonsági Hivatal felhívja a lakosság figyelmét arra, hogy a megelőző intézkedések betartása össztársadalmi érdek, a veszettséggyanújának jelentése pedig jogszabályi kötelezettség. Az immunizálás során a vakcina tartalmú csalétkeket kisrepülőgépek segítségével juttatják ki az érintett területekre. A művelet a lakott, sűrűn beépített övezeteket nem érinti. Az ebzárlat és a legeltetési tilalom elrendeléséről, valamint az egyes területekre vonatkozó konkrét időpontokról az illetékes járási állategészségügyi hivatal és a települési önkormányzat tájékoztatja a lakosságot. A külterületeken plakátok figyelmeztetik majd a kirándulókat. A programba bevont területek tájékoztató jellegű térképe és az érintett települések vármegyei bontású listája a NÉBIK weboldalán is elérhető. Hódmezővásárhely és Csongrád után Szentesre is megérkezett a Hódmezővásárhelyi Szakképzési Centrum 3 évvel ezelőtt elindított cégek piaca elnevezésű pályaorientációs programja. A Szentesi Ifjúsági Házban 12 helyi vállalkozás mutatkozott be, emellett a centrum oktatási intézményeinek képzési kínálatát is meg lehetett tekinteni. Idén harmadik alkalommal rendezték meg a cégek piaca elnevezésű bőrzét Szentesen. 12 vállalat és képzési intézmény vett részt az eseményen. Duális partnerekkel gondolkodtunk azon, hogy hogyan tudjuk az ő felelősségüket abban erősíteni, hogy a munkaerő utánpótlásban még nagyobb szerepet kell vállalni, akkor kerestük azokat a módokat, hogy ezt hogyan tudjuk a gyakorlatban megvalósítani. És ennek egyik apropója az ilyen típusú rendezvény, ahol közösen jelenik meg a szakképzőintézmény és a duális partner, illetve célunk, hogy megszólítsunk olyan vállalatokat, akik még esetlegesen nem duális partnerek, de már érzik annak a fontosságát, hogy részt kell venni a szakemberek képzésében. Szabó Zoltán Ferenc elmondta, Szentes városa nagy hangsúlyt fektet arra, hogy helyben tartsa a fiatalokat, és arra ösztönözze őket, hogy itt telepedjenek le. Minden feladatunk és minden lehetőségünk arra irányul, és munkánk is, hogy igyekezzünk megfelelni a mostani fiatalság elvárásainak is. Ezért van a mai nap is, hogy igen, a kikapcsolódás és a szórakozás is az ő szempontjukból is jó minőségű legyen ebben a városban, de természetesen az egzisztencia, a megélhetés, a családalapítás, az ahhoz tartozó cégek, vállalkozások, munkahelyek, vagy éppen az intézményrendszerünk, mint bölcsöde, óvoda, iskolák, ezek mind rendelkezésre álljanak ahhoz, hogy egy ifjú pár, és nagyon sok ifjú pár itt képzelje el, és itt valósítsa meg az életét Szentes városában. A Metalcom ZRT már 2011-ben elindította saját képzéseit, ezzel is segítve a jövő munkaerőpiacának biztosítását. Duális képzőpartnerként ma már a HSC-nek is partnerei vagyunk, illetve az Óbudai Egyetemnek. Alapvetően ugye annak idején mi ezt jól láttuk, hiszen én azt gondolom, hogy egy vállalkozás akkor tud jól működni, hogyha bár a jelenben él, de már a jövőben gondolkodik, tehát már akkor látszott, hogy munkaerő gondok fognak föllépni, hiszen volt egy olyan program, hogy 10 év, 1 millió munkahely. Most erre megfelelő válaszokat kellett adni, és szerencsére a HSC személyben ezt meg is találtuk. Nagyon fontosak ezek a rendezvények, mint ahol most is vagyunk, hiszen itt már a fiatalok találkoznak olyan szakmákkal, olyan lehetőségekkel, amiben esetleg a jövőben tevékenykedni is fognak. A Szentesi Ágazati Képzőközpont sok lehetőséget kínál leendő tanulói számára. Több szakmát is tanulhatnak itt, valamint az elhelyezkedésben és a munkavilágában való helytállásban is segítik őket. Azok a tanulók, akik nálunk végeznek, azok sikeresen el tudnak helyezkedni
a szakmában, vagy egyéni vállalkozóként el tudnak kezdeni dolgozni. Mi egy csomó plusz dolgot is biztosítunk a tanulók számára, ami alapvetően nem része a tantervnek. Egy példát, ha mondok, például a jelen levő speaker is, Bocska István, ugye az egyik legjobb dél-magyarországi coach, tréner, vele például külön oktatásokat tartunk a gyerekeknek, kommunikáció, marketing, vagy bármifajta Facebook, vagy vállalkozása indítása miatt. 3 éves hagyományra tekint már vissza a tojásfa díszítés a Kossuth téren. Mint minden évben, ezúttal is a szentesi óvodások és a Szentesi Művelődési Központ munkatársai díszítették fel a Kossuth téren található fákat és bokrokat. A díszítés után táncházzal is kedveskedtek a gyerekeknek a Kossuth téren, amit minden kisgyermek nagyon élvezett. Idén is húsvéti pompában díszeleg a Kossuth tér, hiszen a szentesi óvodások és a Szentesi Művelődési Központ munkatársai feldíszítették a tojásfákat. A díszítés már több éves hagyomány, tudtuk meg Lantos Anita művörődés szervezőtől. 3. éve díszítjük a fákat közösen a Kossuth téren a gyerekekkel, korábban már másik egyesület, a Szentesi Vendég Szeretett Egyesület már korábban is díszítette a fákat a Kossuth téren és az Erzsébet téren is, de mi a gyerekekkel, az óvodás nagycsoportosokkal együtt már 3. alkalommal díszítjük, és szinte az összes óvodából érkeztek nagycsoportosok, 13-14 csoport érkezett hozzánk, és meglepetésként a zene hangjára a református, a Kis Bálint iskolának és az általános iskolás tanulói közül is érkeztek hozzánk, úgyhogy reméljük, hogy jól fogják érezni magukat. A tojás díszítés már készen van, és most táncolni fognak a gyerekek. A Gólyás Folk udvar program keretében a Csóri Alapítvány támogatásával tudjuk az élőzenét biztosítani, és a hagyományok köré szervezni ezt a húsvéti témakört, ezt a programot. A díszeket a gyerekek saját maguk készítették el az óvodapedagógusok segítségével, a különböző táblák pedig pontosan jelzik, hogy melyik óvodás csoport melyik fákat vagy éppen bokrokat díszítette fel. Az óvodások saját maguk, saját kezükkel az óvodapedagógusok segítségével díszítették a kis tojásokat, és azokat hozták el. Mindannyian tudják, hogy melyik az, amelyik az övék, és tudják azt a kis táblák révén, hogy hova tették azt a kis saját készítésű tojást. A táblákon rajta van az óvodáknak a neve, a csoportjuk és a jelük is, és akkor így a gyerekek meg tudták találni, hogy melyik bokor, melyik rész az, ahova ő saját maguk föl tudják helyezni ezeket a gyönyörűségeket. A Művelődési Központ úgy tervezi, hogy április 8-áig maradnak kint a díszek a Kossuth téren. Lantos Anita azt kérte mindenkitől, hogy vigyázzunk ezekre a díszekre a Kossuth téren. Úgy tervezzük, hogy április 8-áig addig lesz látható, addig lesznek láthatóak, olvashatóak a paravánok és a díszek is. És mindenkit szeretnék kérni, hogy mindannyian vigyázzunk ezekre a tojásokra. Ha esetleg látunk leesve, akkor tegyük vissza arra a fára, természetesen óvatosan, hiszen ezek a fák már rügyeznek, a bokrokra is vigyázni kell, de így szebbé tudjuk tenni, és április 8-áig mindenki láthatja a teret. Természetesen, ha húsvét és díszítés, akkor a locsoló versek sem maradhattak ki. Az óvodai csoportok mégis ajándékoztak bennünket a húsvéti versekkel. A gyerekek tehát locsoló versekkel ajándékoztak meg minket, mi pedig, mint Szentes Televízió, csokoládé nyulakat ajándékoztunk nekik, melyeknek minden kisgyermek nagyon örült és boldogan fogadta tőlünk, hiszen erről is szól a húsvét. A Csongrádi főutca, Vég utca, Arany János utca kereszteződésében az egyik multi áruházánál akár vásárolni érkezik valaki autóval, akár onnan távozna, nem egyszerű a be- és kikanyarodás. Évek óta tervezik itt egy körforgalom építését, ami hamarosan végre el is kezdődik.
Az önkormányzat kereste a legjobb és legolcsóbb megoldást. Volt szó jelzőlámpás kereszteződésről is, de végül maradt a körforgalom. Elkészültek a tervek, a közműkiváltások után kezdődhet a látványosabb munka. Maga az útépítési közbeszerzés az várhatóan március végén, április elején fog megjelenni, ugye itt a célokmányt majd a képviselőtestetnek jóvá kell hagyni, és mi úgy tervezzük, hogyha a közműkiváltások megvannak, azt követően május közepén át tudjuk adni a munkaterületet. A munka döntő részét egyébként úgy próbáljuk ütemezni, hogy ne az iskolai időszakra, hiszen a körforgalom építése miatt ott azért többször is lesz időszakos lezárás, tehát hogy a csúcs szezonban legyen, de hát majd meglátjuk. Lényeg az, hogy ez legkésőbb augusztusra készüljön el, hiszen fokozódni fog a környéken a forgalom, meg hát már most is gyakorlatilag bizonyos idősávokban nem lehet közlekedni ebbe a kereszteződésbe. A későbbiekben pedig majd a tapasztalatok alapján egyéb kereszteződések is előkészítésre kerülnek. Két újabb áruház építése is megkezdődött nemrég a Végutcában, így itt még nagyobb forgalomra lehet számítani. Ez egy átjárható körforgalom lesz egyébként, hiszen itt kamionok, buszok is járnak, tehát annyira szűk ez a kereszteződés, hogy a nagy normál méretű körforgalom kiépítését teljesen irreális költségek mellett lehetett volna megcsinálni, de a mi számításaink szerint a tervezői forgalomszámítások és tapasztalatok alapján azért ütemezettebbé fogja tenni a főutcán és a forgalmat, hiszen mindig lesznek olyan pillanatok, amikor a körforgalombehajtók miatt mondjuk félegyházó felül érkező forgalom egy megfogálni, és akkor a szomszédos mellékutcák, a következő utcák is könnyebben úgymond levegőhöz jutnak, de nem biztos, hogy ez egy körforgalom meg fogja oldani azt, hogy Csongrádon azért az elmúlt időszakban jelentősen megnőtt a gépjárművek száma, egyre többen használják, és ez a ezelőtt körülbelül 50-60 évvel kialakított közúthálózaton azért jelentős terhelést mutat. A városnak több mint 100 millió forintjába fog kerülni az új csomópont kialakítása. A Csongrádon autózók pedig néhány hónapnyi kellemetlenség után biztonságosabban és remélhetőleg könnyebben tudnak majd közlekedni. Tudományos munka népszerűségbe csomagolva, az árukapcsolásnak egyfajta módja a kultúra területén is működik, vallja Irsai Farkas László múzeumigazgató. E koncepció mentén rendezték meg a Dél-Alföldi Kutatók Pódiuma interdisziplináris konferenciát kedd délelőtt a Szentesi Koszta József Múzeumban. Újraválasztásomkor a második évem előtt is fogalmaztam, lassan ráfordulunk arra a folyamatra, ami nem csak a közművelődést és nem csak a művészet közvetítést jelenti, hanem a tudomány közvetítést, vagy a tudományosságot. Ebbe a koncepcióba pont beleillik az intézmény legutóbbi programja. Dél-Alföldi Kutatók Pódiuma címmel rendeztek interdisziplinális konferenciát kedd délelőtt a Szentesi Koszta József Múzeumban. A múzeum mindig nyitott a szakma felé, de most érkeztünk el ahhoz a ponthoz, hogy a családi és széles célcsoportoknak szóló múzeumi bemutatók után, amikor már ismerté vált országosan a múzeum, akkor rá tudunk fordulni a tudományosságra, vagy a tudomány közvetítésre. A falon a névadó művész önarcképek, körös körül pedig Koszta alkotások a neves festőről elnevezett teremben tartották ugyanis az előadásokat, délelőtt 10-től egészen ebéd utánig. Az előadók között volt Szabó Dániel, a Szentesi Múzeum történésze, Irsai Farkas László igazgató, doktorandusz hallgató és Gyert János Éva, a Gál Ferenc Egyetem oktatója. Az előadásomban Színai Szent Katalinról beszéltem, aki a 14. században élt tőlünk korban nagyon távol, de Európa társ védőszentjeként azt gondolom, hogy megérdemli a különös figyelmet. Azt gondolom, nagyon jó, hogy ilyen sokszínű az előadás, sok összetétele, sokféle témában hallhatunk előadásokat, és így mi mindenképpen épülhetünk és szélesedik a látókörünk kutatóként. Fontos, hogy megoszthatjuk a saját kutatási területünkön szerzett tapasztalatokat, így építhetünk ezzel másokat is. Ezzel szerdai híradónk véget ért, következik hírháttér műsorunk, melynek vendége dr. Mód László néprajzkutató, témánk pedig a húsvéti népszokások és hiedelmek. Híradóval legközelebb csütörtökön várjuk Önöket ismét.
kereszténység egyik legnagyobb ünnepe a húsvéti ünnepkör, de tudjuk azt, hogy számos népszokás, szokás, jelkép is kapcsolódik ehhez az ünnephez, amelyet hétvégén megélünk a családdal, a barátainkkal, és talán a hosszú hétvége alkalmat is ad arra, hogy felelevenítsük azokat a szokásainkat, amelyeket gyermekkorunkban megéltük, vagy éppen megtanítsuk mi magunk a gyermekeinknek. Dr. Mód László néprajzkutatót köszöntöm stúdiónkban, ez pedig a Háttér című műsorunk. A húsvét hátteréről fogunk beszélgetni népi szokások mentén. Mióta, hogyan, miből datálódnak ezek a magyar szokásaink? Hát régóta hosszú, el lehet mondani, hogy akár évezredekre vissza nyúlóan is, mert ahogy más keresztény szokásoknál karácsonyt lehetne párhuzamba állítani a húsvéttal. Vannak nyilván konkrét a kereszténységhez kötődő vallási tartalmak, és az ünnep lényege is végső soron ugye a keresztény vallás gyakorlathoz kapcsolódik, de nagyon sok olyan szimbólumot, jelképet, vagy éppen ilyen rituális gyakorlatot társít, vagy társult a keresztény ünnephez, ami akár egy korábbi gondolkodásra, mentalitásra, az ember, a természetben élő embernek az éves életritmusára, az évszakok változására gondoljunk, a tél után, a tavasz eljövetele, tehát bizonyos értelemben a megújulás, az újjászületés, és hát ezek olyan tartalmak, amelyek más vallásokban is, mitológiákban, legendákban, történetekben, mitoszokban megjelennek, és akár ilyen búvópatakszerűen a húsvéti ünnepkörben is megtalálhatóak. Nyuszi, tojás, bárány, mennyi a realitása, és mikortól jegyezzük ezeket, mint jelkép? Hát ez megint egy nagyon, nagyon izgalmas kérdés, és pontosan ezt a több rétegűségét mutatja a szimbólumoknak, jelképeknek. Ugye a bárány fogyasztása az kapcsolódik a zsidó hagyományokhoz is. Erre nyilván egy tudatos jelképválasztásként is, ugye a kereszténység, Krisztus a bizonyos értelemben az áldozati bárány, egy olyan élőlény, amit föláldoztak, és hát a krisztusi szerepvállalás egyáltalán Krisztus életútja, tehát a bárány, ha úgy vesszük, akkor egy átöröklődött és van valamiféle folyamatossága, mint jelképnek, szimbólumnak. A tojás is nagyon izgalmas, ilyen középkori kódexekben már leírják, magyar nyelvű kódexekben ennek az összetett szimbolikáját, tehát a tojásból születő élet. És ez nem véletlen, akár Krisztusra vonatkoztatva, akár a tavaszi megújulás, akár a kis csirkéknek a kikelése, úgymond a tojásból, megint csak nagyon-nagyon sokrétű, és régóta jelen van, nem véletlenül a tojásnak nem csak a fogyasztása, hanem az ajándékozása is. A nyúl, vagy a nyuszi, erről a jelképről, szimbólumról megoszlanak a vélemények, születtek mindenféle magyarázatok, akár az ókorig visszamenőleg, hogy bizonyos istenségeket nyúlfej formába ábrázolták. Tehát nagyon széles a palettája, úgymond a magyarázatoknak. Én azt gondolom, hogy talán épp egy tegnap előtti kép, de hát ezzel ilyenkor bárki találkozhat, aki járja a természetet, vagy éppen autóval utazik, hogy a mezőkön kergetőző nyulak. Tehát, hogy ilyenkor tavasztáján figyelhető meg ez a jelenség, nyilván itt a szaporosság, a termékenység, meg a tavasznak egyfajta jelképe is lehet a kergetőző nyulak formájában. És aztán pontosan a nyúl esetében figyelhető meg, ahogy rákerülnek a nyulak a képeslapokra, megjelennek a nyuszi tojások, tehát ahogy komercializálódik bizonyos értelemben az ünnep, tehát nyilván ez már a kapitalista
korszak vagy világ, amikor gazdasági érdekek mentén kereskedők, csokoládé árusok vagy cukrászüzemek a nagyobb profit érdekében, vagy épp nyomdák, akik a képeslapokat, a húsvéti képeslap küldés is egy viszonylag újonnan kialakult szokás, és széles körűvé válik a 20. század első felében. És aztán ugye itt jönnek a logikai problematikák, hogy a nyú hogy kapcsolódik a tojáshoz, meg hogy tojás, toj, meg fészek, meg abba tojás van, és nyúl, és stb. Hát valószínűleg itt konkrét logikai összefüggést nem kell keresnünk, hanem ezeknek a jelképeknek a termékenységre, az újjászületésre utaló mi volta, és hát ezek így egymás mellé kerülnek, és nem is teszik fel a kérdést, hogy ezek hogyan is kapcsolódnak egymáshoz, de mégis jelen vannak, és az ünnepnek egy nagyon sokrétű szimbólum rendszerét alkotják. A locsolkodás, a locsolóversek tanulása, előadása, a tojásfestés és egyéb kézműveskedés ebben az értelemben, vagy hogy vödörrel locsolnak, délután már a lányok mennek locsolni, ezek milyen népi módra tekintenek vissza? Hát ugye a vízzel való leöntés, meg egyáltalán a víz szerepe, megint csak egy nagyon ősi gyakorlat, és ezt is már ezek a kódexek leírják, akár keresztelkedés formájában, de a vízzel történő elsősorban a nőknek, asszonyoknak, lányoknak. Ehhez is kapcsoltak természetesen magyarázatokat, hogy leöntötték az asszonyokat, akik felfedezték vízzel az üres sírt, tehát nyilván kapcsolódtak a vallási tanításokhoz. És itt a locsolkodásnál, ami egy nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy itt nem az a folyamat figyelhető meg, hogy a városi kultúra hat a vidéki vagy a népi kultúrára, hanem egy ellenhatás, tehát a népi kultúrának ez az eleme kerül be a városi közegbe, és megint csak különböző képeslapokon, meg ennek is kialakul ugye maga tárgyi környezete, a szagos vizek, a mindenféle bokréták. Egyébként itt érdemes említést tenni arról, ez mindig szóba szokott kerülni, vagy felmerül, hogy Szentesen milyen húsvéti vagy karácsonyi szokások voltak. Hát szerencsére most az elmúlt években elég sok helyi újságot digitalizáltak, tehát könnyű bennük keresni, és nagy forrásértékkel bírnak a különböző hirdetések. Tehát például, hogy a helyi iparosok, kereskedők például ünnepekkor hogyan hirdették, vagy milyen szolgáltatásokat, és nyilván ennek volt piaci háttere is, tehát nagyon érdekes, hogy új frizurát lehetett, voltak bizonyos fodrászok, akik húsvétre a hölgyeknek új frizurát, vagy a kölni vizeket, vagy virágárusok, például gyöngyvirágot, locsolkodó férfiaknak, legényeknek, hogy ott vásárolják meg. Tehát nagyon szépen nyomon követhető, hogy bizonyos értelemben az ünnep, hogy válik egyfajta árucikké, és a kereskedelem hogy próbál, vagy az ipari tevékenység hogy próbál ebből profitot szerezni, vagy profitálni. Tehát ilyen értelemben ezek az újságcikkek egyfajta ablakot nyitnak a korábbi ünneplési gyakorlatra. Talán egy érdekesség, hogy ma a húsvéti ünnepkör identitásunkban hol, milyen arányban, erősségében, hogyan helyezkedik el? Hát igen, egy érdekes és izgalmas kérdés, hogy ez jelente egy vallási identitást, jelente egy ami a paraszti kultúrában nagyon jellemző volt, különösen a katolikusoknál, hogy legalább egy évben egyszer gyónjanak, áldozzanak, és ez a húsvéti időszak volt. És ez a gyónás együtt járt azzal is konkrét akár bűnök megvallásával, bocsánatkéréssel, szűkebb, tágabb környezetéből az embernek. Aztán ugye egyéb más
identitások is, vagy gondoljunk, én inkább a fogyasztói kultúrát említeném, utazások, vagy azért csak van valamiféle igény a múlttal való kapcsolódáshoz, hát ugye nagyon népszerűek akár a Szentendrei Szabadtéri Néprajzi Múzeumban, a Skanzenben, vagy Ópusztaszeren is az emlékparkban, a Nemzeti Történeti Emlékparkban a húsvéti szokások, vagy Hollókőre, hogyha ellátogatunk, mint világörökségi helyszín. Tehát ezek a megjeleníthető a mai modern ember számára, hát megalkotott, vagy felkínált, vagy megszerkesztett, mint egy színpadszerűen megjelenített elemei a húsvéti szokáskörnek. Vagy ugye nagyon izgalmas, amit itt Szentesen is a köztereinken látunk, és megfigyelhetünk, hogy valahol publikussá, vagy a közterületeken is kezd megjelenni a húsvét a maga jelképeivel, a közterületeken felállított karácsonyfákhoz hasonlóan itt láthatók ugye ezek a tojásokkal, meg mindenféle egyéb más elemekkel díszített fák. Ez egy német hagyomány, ami megint csak nem kell ezen csodálkozni, mert nagyon sok olyan más elem, most a karácsonyfát is lehetne párhuzamként említeni, hogy lehet, hogy volt valamikor egy etnikai háttere, vagy egy adott terület, honosodott meg, vagy az adventi koszorú például, de úgy tűnik, hogy vannak most is, és terjednek, és a mai ünnepi gyakorlatnak ezek szerves részévé válnak, és néhány évtized múlva már úgy gondoljuk, hogy ezek mindig is a húsvéthoz tartoztak, meg esetleg azt is gondolhatjuk, hogy ezek régi, ősi magyar szokáselemek, de valami miatt, valami oknál fogva ezek rendkívül népszerűvé váltak. Akkor ilyen értelemben helytálló az, hogy hagyományápolás a húsvéti ünnepkör számunkra? Vagy ez már csak ilyen szőrszálhasogatás része? Hát hagyományápolás is, de hagyományok átvétele, vagy akár bizonyos szempontból új hagyományok kitalálása, vagy továbbfejlesztése, mert a hagyomány sem egy állandó dolog, tehát egy folyamatos változáson megy keresztül, és hát a mai világban meg akár interneten keresztül, tehát rendkívül a mai kommunikációs csatornák rendkívül felerősíthetik ezeknek a új szokásoknak, új tartalmaknak a terjedését és átvételét. De az azért talán biztos, vagy talán ez a megállapítás, hogy erősíti a családok, a közösségek együttlétét. Hát ez mindenféleképpen igaz, hogy ugye az ünnep egy lehetőséget biztosít arra, hogy időt töltsünk. Nyilván itt azért valamiféle olyan közös foglalatoskodás is fontos, tehát egy összekovácsoló, összetartó tényező, gondoljunk egy közös étkezésre, ez a mai világban már nem annyira megszokott dolog. Az, hogy egy család egy asztalnál, vagy a rokonság egy asztalhoz le tud ülni, és ott egy adott időt eltölteni. Tehát ezek fontos építő elemei lehetnek úgymond a kis közösségeknek is. Legyen ez a végszó. Köszönjük szépen. Én is köszönöm. A következő műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Szentes egyik legnagyobb épületgépészeti és kisgép szakáruházának, a Termoker Szentes Kft.-nek, Szentes Villogó utca 12 szám alatti üzletének főbb termékköreiből. Víz, gáz, fűtéstechnika, baxi, fég és hajdúsági gyártmányok, kondenzációs kazánok, totya és termomax, vegyes tüzelésű kazánok és radiátorok raktárról. Elektromos kerti, mezőgazdasági barkácsgépek, ipari felhasználású szerszámok. Új stíl szakkereskedésünkben Szentesen a Mátyás Király utca 33 szám alatt motoros fűrészek, kertápolási gépek, fűkaszák, permetezők, munkaruhák és munkavédelmi felszerelések. Minden egy helyen, amire a házban és a ház körül szükség van. www.termoker.hu
A tavasz első napsugarai melengedték, harmadcseppek és méhek szárnyai simogatták. Szentesi termelők gondozták, hogy természetesen zamatos ízével szolgálja egészséged. Senki sem szereti, ha lassú a net. Ezért új ügyfeleinknek megduplázzuk az otthoni internet csomagok sebességét. Hogy ez mit jelent? Gond nélkül megy a távmunka. Hogy az online kurzusod nem áll le. Hogy a küldetés nem fagy le. Magyarul úgy pörög az otthoni net, ahogy te akarod. Pörgess te is dupla sebességgel. A net elcsomagáráért most kétszer olyan gyors gigabit netet adunk. Vodafone. Kedves nézőink, köszöntöm Önöket! A Szentes Televízió kulturális magazinját látják. Mai magazinunkban megmutatjuk az Eszeveszett Primadonnák című bohózatot a Tóth József Színház és Figadóban, dr. Barna Barnabás csillagász előadását a Szentesvárosi Könyvtárban, valamint a Bach mindenkinek elnevezésű koncertet is a zeneiskolában. Ezeket az anyagokat tartalmazza a mai magazinunk, nézzük a bővebb részleteket! Nincs annál komikusabb, mint mikor egy férfi nőnek öltözik, de a váratlan helyzetek megsokszorozódnak, ha ezt kettő teszi. Ken Ludwig, kortárs amerikai sztárszerző, Eszeveszett Primadonnák, avagy akik a Slamasztikában című kétfelvonásos bohózatában éppen ez történik. A Pesti Magyar Színház művészei előadásában a Tóth József Színház és Figadó márciusi műsorán több napon keresztül is megtapasztalhattuk, hogy a két főszereplő, Leo és Jack, a két állástalan Shakespeare színész mit meg nem tesz az irdatlan vagyon megszerzéséért. Eszeveszett Primadonnák, Ken Ludwig kortárs amerikai sztárszerző művét Márton András rendezésében láthatják a Tóth József Színház és Vigadóban. Egy picit a darabról, ha jól tudom, a nagy előtt Shakespeare Vízkereszt vagy amit akartok című művének alapjaira épül maga a mű. Igen, a Pesti Művész Színház ugye az Eszeveszett Primadonnák, vagy Nyakig a Slamasztikában című darabbal érkezett most Szentesre, nem is egy, de rögtön három ízben majd. Bízunk benne, hogy a közönség nagyon jól érzi magát. Azt lehet mondani, hogy ez egy igazi színész szerzői darab, ugyanis tulajdonképpen, mintha magának egy jutalomjátékként írta volna Shakespeare nyomán a szerző. Tele van jobbnál jobb fordulatokkal, és nagyon jól játszható helyzetekkel. Önmagában az alapvetés is, amikor ugye férfiak nőnek öltöznek, az még mindig humorforrás egy színdarabban, és hát bízunk benne, hogy nálunk is így van. Mennyire hasonlít az eredeti Shakespeare-i műhöz? Tulajdonképpen inkább csak karaktereiben, egy-egy túlrajzolt figurában, és egyszer megelevenedik a színpadon az említett mű, a Vízkereszt vagy amit akartok, de azon kívül azért nem sok hasonlóság van köztük. Nem akármilyen nők, angol nők, úgy néz ki, az egy teljesen más világ. Az egyik nem még szárnya is van! Mi a történet, hogyan lehetne röviden leírni, és mint ahogy már jelezte, ugye, az eleve nagyon jó komikum, hogyha férfiak nőnek öltöznek be, és főleg, hogyha egyszerre kettő. Így van. A történet nagy vonalakban arról szól, hogy két már-már a pályája lefelé ívelő szakaszában lévő Shakespeare színész nem talál kellően munkát, és egy kicsit le vannak égve, és kapva kapnak az alkalmon, hogy egyszer csak meglátnak egy hirdetést, hogy egy idős, már halálán lévő gazdag hölgy örököseit keresi, akiket már 10-20 éve nem látott, és nem tud róluk, nem hall róluk semmit, se egy fotó, se egy levél. Tulajdonképpen nagy vonalakban úgy lehetne leírni a színdarab történéseit, komolyabb spoilerek nélkül, hogy két a pályája lefelé ívelő szakaszában lévő Shakespeare színész egy kicsit legatyásodva pénz nélkül ül egy pályaudvaron, amikor is egyszer csak azon gondolkodva, hogy hogyan tehetnének szert komolyabb pénzösszegre, meglátnak egy hirdetést, amikor is egy
idősödő, gazdag hölgy, aki már élete végén jár, egész konkrétan haldoklik a darab elején, két rokonát keresi, Maxet és Steve-et, akiket nagyon-nagyon régóta nem látott, és hát szeretné tetemes vagyonát rájuk hagyni. Na hát a két színésznek nem is kell több, jelentkeznek, amikor is egyszer csak kiderül, hogy nem kifejezetten Maxről és Steve-ről, hanem Maxine-ről és Stefaniról van szó, csak becézték őket, és hát itt jön a bonyodalom, amikor is úgy határoznak, hogy kiadják magukat ugye az unoka hugoknak tulajdonképpen. Azon túl, hogy ugye férfiak nőt játszanak teljes parókában és pucparádéba vágva, azért is különösen vicces a mi feldolgozásunkban ez a darab szerintem, mert Egyházi Géza és Csengeri Attila személyesíti meg ezt a két karaktert, és hát aki látta már őket, hogy is mondjam, viszonylag magasok, és legalább olyan szép széles vállal is rendelkeznek, tehát tényleg két olyan nő jelenik meg, aki önmagában, ha csak ránézünk is, már elég vicces. Bács szerepében Cető Rolandot hallhatjuk és láthatjuk is, ugye? Milyen személyiséget kell megformálnia? Bács tulajdonképpen ebben a történetben inkább csak olyan Unterman, aki segít abban, hogy a végkifejlett, a valódi szerelmesek egymásra találhassanak. Ő Audrey-nak az udvarlója a darab elején, aki egyébként később majd a Stefaninak magát kiadó Jackkel esik szerelembe és jönnek össze. Tehát tulajdonképpen ezen az úton segítem én őt, hogy oda eljusson majd. Bács igazából egy jó lelkű, de kicsit szerencsétlen fickó, aki ráadásul dadog is, de hát ugye ott abban a kis környezetben, ahol élnek, még így is talán ő lett volna a legjobb választás Audrey számára, de aztán érkezik Jack, aki persze elhódítja tőle, de semmi harag köztünk, úgyhogy minden rendben van. Bács szerepe egyébként nagyon hálás olyan szempontból, hogy nem megy sokszor a színpadra, viszont amikor bent van, az többnyire egy kis kacagással jár. Bár bohózatról van szó, de azért tegyük hozzá, hogy minden egyes színdarabnak van egy kis emberi tulajdonságokat bemutató, korrajzot megjelenítő része, társadalmi színfoltja. Ez ebben az esetben mit jelent? A legtöbb darabnál valóban így van, de ahogy az elején is mondtam, ez egy igazi szerző, tehát egy igazi színész által saját magának szerzett darab, amiben inkább szituációkat játszhat el. A próbafolyamat során Márton Andrással nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy úgy mondjam, a történetbeli hiányosságokat és hézagokat megpróbáljuk kitölteni, így szerintem sokkal kevésbé alkalmas ez a darab arra, hogy korrajzot vagy akár társadalmi problémákat feszegessen, vagy ilyesmi. Sokkal inkább azt érzem, hogy ennek tényleg pusztán a szórakoztatás volt a célja, mind a dialogokban, mind pedig jelenet tervezésekben, amikor megírták. Ezen kívül tényleg azt hiszem, hogy ennek mi sokkal mélyebb tartalma nincsen. Aztán a végén gondolom happy enddel zárul a darab. Ha, kinek a szempontjából, ugye? Én hoppon maradok, de természetesen igen, a szerelmesek egymásra találnak, és akiről azt hinnénk, hogy életben van, az sem hal meg, de ha valaki megnézi a darabot, akkor rájön, hogy ennek tényleg van értelme, ennek a mondatnak, amit az előbb mondtam, bármilyen furcsán is hangzik. Hát igen, mint a legtöbb darabban itt is happy enddel zárul. A végtelenbe is tovább. Ezzel a címmel tartott előadást dr. Barna Barnabás a Szentesvárosi Könyvtárban. A fiatal csillagász elhivatott kutató, de az ismeretterjesztést is fontosnak tartja. Legutóbbi előadásán az űrkutatás legfontosabb állomásairól beszélt a közönségnek. Aki látta a plakátot, az nem fog csalódni, mert ez valóban az űrutazásról, illetve az űrkutatásról fog szólni, hogy az emberisége meddig merészkedett ideig, akár mely bolygókat, égitesteket hódítottuk meg idáig, ez egy szikkebb lista lesz, illetve hogy hová juttattunk el űrszondákat, hogyan térképeztük fel a naprendszert, és hogyan jutottunk egy picivel tovább a naprendszeren. Hogyha fölnézünk az égre, akkor mi van a naprendszeren túl? És hogyha abba belegondoltunk, akkor azon túl mi van? És azon túl mi van? Ezt meg tudod nekem válaszolni? Meg tudom válaszolni. Apró szépséghiba, hogy ez pont a mai előadásból nem fog kiderülni, de ez már egy kicsit spoileres. Az, hogy mi van azon túl, az csak az azon túli objektumok, csillagok, bolygók, galaxisok fényéből tudjuk kitalálni. Nem tudunk odáig eljutni, nem tudunk odáig szondát se küldeni, és ami még rosszabbul hangzik,
hogy könnyen lehet, hogy az emberiség következő évezredeiben sem jutunk el a csillagok világáig. De szerencsére a csillagászat tudománya az elmúlt néhány száz évben ki tudta találni. Mert hogy a fizika törvényei azért feltételezhetjük, hogy a csillagok világában is ugyanúgy működnek, mint itt a Földön. És pusztán azon távoli csillagok fényéből ki tudtuk találni, hogy milyen folyamatok zajlanak ott. Nem mindent, mert ugye például a legnagyobb kérdésre továbbra se tudunk válaszolni, hogy vajon egyedül vagyunk-e a világegyetemben. Ez még kicsit várat magára. Ezért elég sok mindent kitaláltunk, igen, arról, hogy mi van a naprendszeren túl. A végtelenséget el tudjuk képzelni? Én nem tudom. Nem tudom, hogy a kedves nézők esetleg el tudják-e. Leírni tudjuk, matematikailag tudjuk kezelni. Ezekkel a szavakkal tudunk, csúnya szóval, dobálózni. De az emberi elme nem arra van kitalálva, hogy el tudja képzelni a végtelent. Vannak szerencsére azért olyan földhöz ragadtabb képeink, metaforáink, amelyek segítenek ezt elképzelni. Például, hogyha az már az univerzum alakjáról beszélünk, aminek nincs határa abban az értelemben, hogy valószínűleg, hogyha elindulunk az univerzum egyik irányába, és végtelenségig megyünk, óriási sebességgel, akkor visszajutunk ugyanoda. Na most ilyet a földgömbön is, a föld felszínén is meg tudunk tapasztalni. Elindulunk mondjuk csak nyugat irányba egy idő után, több tízezer kilométer megtétel után visszajutunk ugyanoda. Ez végtelen? Matematikailag ez nem végtelen, hiszen a föld felszíne véges. Ugyanakkor határtalan. Nem tudunk sosem eljutni valaminek a szélére. Nagyon filozófikus gondolatok, ugye? És az, hogy valaki csillagász, az rendkívül romantikus dolog, legalábbis számomra, de hát azért még ez mégiscsak egy anyagias és materiális dolog. Te hol tanultad ezt a dolgot, és mivel foglalkozol jelen pillanatban? Én a Szegedi Tudományi Egyetemnek voltam a hallgatója, és most már újfent előbb oktatója lettem, aztán kutatója. Én magamat elsősorban kutatóasztrofizikusként szoktam apostrofálni, de az egyetemen ugye az ember nem ússza meg a következő generációknak a tanítását sem, illetve nekünk szengeden szívügyünk a csillagászati fizikai ismeretterjesztés is. Úgyhogy innen egy bő 50 kilométerre művelem ezt a tudományt, és hogyha valakit esetleg érdekel a csillagászat, akkor ott tudja ezt elsajátítani legkönnyebben és legközelebb. Azt mondod, hogy nagyon szereted reklámozni, nem tudom, ez jó szó, hogyha ezt használom, a csillagászatot. Hogyan lehet ezt megtenni? Hogyan lehet ezt több generációnak megtenni? Mert itt most azért láttam már, hogy vannak fiatalok, vannak idősebbek, középkorosztály. Szóval hogy lehet ezt úgy tálalni, hogy mindenki jól érezze magát ebben a témában? Hát mondjuk ebből a szempontból a csillagászat az helyzeti előnyből indul. Nekünk ugyanis mondjuk más természettudományos területekkel szemben vannak látványos felvételeink, vannak érdekes kísérleteink, teleszkópjaink, amivel bárki megtapasztalhatja a saját szemével azokat a dolgokat, amikről beszélünk. Olyan érdekes talányokkal tudunk szolgálni, méretekkel, energiákkal, robbanásokkal, távolságokkal, tömegekkel, amiknek mindenkinek a fantáziáját szerintem megmozgatják. Úgyhogy a témák azok adottak, hogy érdekes dolgokról beszélgessünk. Innentől kezdve már csak némi gyakorlatra van szükség, hogy ezt érthetően el is tudjuk magyarázni. Erre teszünk itt kísérletet rendszeresen a Szentesi Könyvtárban. Komolyabb rakétákra volt szükség, hogy több hasznos terhet tudjanak eljutani a világűrbe. Lajta volt ugye az első élőlény a világűrben, sajnos nem az első, aki túl is élte az utat. Az előadás címe a Végtelenbe és tovább, ami egy klasszikus filmes idézet. De a helyzet az, hogy nem jutunk el a végtelenbe. Az előadás arra vállalkozik, hogy folyamatosan egyre távolabb haladva a Földtől, a Föld felszíntől, sorra fogjuk venni azt, hogy meddig jutott az emberiség, ez saját maga, tehát meddig tudtunk embereket küldeni, hány égitestet hódítottunk meg, aztán pedig a szondáink meddig jutottak el, ennek milyen ára volt, mennyi ideig kell elutazni, mondjuk a naprendszer határáig, és hogy hol tart a legtávolabb jutott ember alkotó űreszköz. Ez a Voyager 1-es űrszonda, amit több mint 50 éve indítottak útjára, és ez már elhagyta a naprendszert. És ezután jön egy nagyon nagy ugrás a csillagok világa, ami sajnos jelenlegi technológiánkkal elérhetetlennek tűnik, de hogyha mégis valahogyan a jövőben az emberiség találna egy kis kaput a jelenlegi fizikai kötöttségeken, akkor hogyan néz neki ez jövőbeli csillagközi űrutazás? A helikopteres repülőgéppel nem tudjuk elérni a világot.
A Lajta László alapfokú művészeti iskola tanárai és diákjai ismét megrendezték, csatlakozva a Bach Fesztivál sorozathoz a hagyományos Bach koncertet, ahol fellépett Nagy János orgonán, Harcmanné Tóth Flóra csellón, Takács Gabriella fuvolán, Tomcsányi Péter orgonán és Andor Csilla énekelt, a műsorvezető pedig Kocsis Györgyi volt. A zeneirodalom óriásának az orgona darabjai mellett átiratokat is hallhatott a szépszámú közönség. A Bach Mindenkinek Fesztivál idén 10. alkalommal kerül megrendezésre, március 16-ai kezdettel. A ma már országosan legnagyobb, ingyenesen látogatható komoly zenei programsorozat Johann Sebastian Bach születésnapjának hetében indul a Kárpát-medence 250 településén, több száz eseménnyel és 10 000-es nagyságrendű várható létszámmal, ezt követően pedig folytatódik az egész esztendő során. Johann Sebastian Bach tiszteletére 10 évvel ezelőtt indítottak Budapesten egy Bach Mindenkinek fesztivált, mikor az volt a cél, hogy minél több emberhez jusson el. Tehát itt piactól kezdve vasútállomásig, vásárcsarnokig minden itt tartottak, hát természetesen többnyire azért hangversenytermekben, és mi mindjárt csatlakoztunk ehhez a lehetőséghez, és hát azóta mi is mindig tartunk. A Bach Mindenkinek Fesztivál vállalt missziója, hogy a magas kultúrát a lehető legszélesebb közönséghez vigye el, ezért is tartják nélkülözhetetlennek az ingyenességet. A New Yorkban született kezdeményezés a Bach in the Subways nemzetközi terjedése során Johann Sebastian Bach születésnapján 2015. március 21-én először néhány budapesti aluljáróban és terén, valamint a vásárcsarnokokban összesen 40 rövid koncerten csendültek fel a zeneszerzők fejedelmének csodálatos művei. Bach família, ez egy nagy muzsikus família volt Németországban, tehát a szülei is zenészek voltak. Ott ugye akkor még más volt az oktatás, tehát egy-egy mester mellé ott a lakásban, ott laktak a diákok, tehát ő ilyen környezetben nőtt fel, úgyhogy rögtön hegedült és orgonált, meg csembalózott, ugye akkor. A zongora tanításnak az alapja Johann Sebastian Bach. Tehát az ő művei kikerülhetetlenek ahhoz, hogy valaki a hangszeren megtanuljon. De ez nem csak a kezdőfoktól, a kezdőtől a legmagasabb fokig érvényes. Tehát most ha csak a tanulmányokat veszek itt az alapfokú iskolákban és a középiskolákban, az egyetemen, a művészi diploma koncerten kötelező Bachot játszani. Tehát ez annyira az irodalomnak az alapja. Március 16-a és 31-e között több mint 250 településen, mintegy 380 rendezvény keretében szólalnak meg Bach örökérvényű muzsikái. Koncerttermekben, templomokban, iskolákban, kórházakban, szabadtéren egyaránt. Az egykori kis rendezvényből óriás fesztivállá lett, mely egész az év végéig további koncertek tucatjaival kelti életre a zeneszerzők fejedelmének örökérvényű dallamai. Szentesen a Lajta László alapfokú művészeti iskola tanárai és növendékei zenéltek.
Landó Csilla énekművész, Takács Gabriella fuvola művész, Tóth Fulak cselló művész, Szekrényesi Viktória, ő Brácsán fog játszani cselló szóló szonátát, és van egy kedves növendékem, aki magas szinten orgonál, gondoltam, hogy őt is megmutatjuk, tehát ő is játszik egy darabot. Ugye Bach műveiből szerintem a D-moll tokkáta, illetve a Hámoszintnek a Badinőlie az, amit mindenki ismer, azon kívül nagyon keveset, tehát van még néhány tétel azért, ami nagyon népszerű. Tehát most úgy válogattam össze, ami egyrészt ezen a hangszeren, ezen az orgonán megszólaltatható, másrészt pedig a Andor Csillával, Takács Gabriellával, amit tulajdonképpen ezen a fesztiválon végig együtt működtünk össze, tehát nyilván ez meghatározó, hogy fuvola legyen benne, illetve ének legyen benne, tehát kantáta részleteket is fogunk hallani. A múlt évi Bach hangversenyre gondolok, amikor szinte tele volt a zeneiskola hangversenyterme. Tehát én azt gondolom, hogy azért van érdeklődés. Johann Sebastian Bach a zeneművészet óriása. Az utána következő generációk legnagyobb művészei tekintették ősatjuknak, alkotásainak közönsége az évszázadok során fokozatosan bővült. Hatalmas életműve mára a kultúránk közkincsének tekinthető. A Bach Mindenkinek Fesztivál ezt a nagyszerű, elvitathatatlan értéket szeretné tovább népszerűsíteni, valamint Bach művei által felmutatni a kultúra és az összetartozás erejét. Kedves nézőink, ezzel kulturális magazinunk és egyben adásunk végéhez is értünk. Legközelebb új műsorra csütörtökön jelentkezünk 19 órától. Az ismétléseinket minden páratlan órában indítjuk, de fent vagyunk a közösségi médiában is. Mára köszönjük megtisztelő figyelmüket, szép napot és szép estét kívánunk mindenkinek, a viszontlátásra!